Szeretettel köszöntök mindenkit, és továbbra is próbálok mindent megtenni, hogy a koronavírussal kapcsolatos pánikot csökkentsem. Azt látom, hogy ez a pánik jelentősen jelen van az országban, és ezt sokféle kommunikáció támogatja. Például amikor ilyeneket olvasok, hogy 849 ember halt meg koronavírusban egyetlen nap alatt Spanyolországban. És ki tudja azt igazolni, hogy valóban koronavírusban haltak-e meg, hiszen tudjuk, hogy akik meghalnak, azoknak a többsége, döntő többsége, mondhatnám, hogy 99%-a, az valamilyen súlyos betegségekben szenvedett. Lehet filozofálgatni arról, hogy most a koronavírus okozta-e, vagy a súlyos betegsége a halálát. Aztán azt írják, hogy majdnem 500 fertőzött van már Magyarországon, újabb beteg hunyt el a koronavírus miatt. Én továbbra is megkérdőjelezem ezeket az adatokat, és egy német professzor, Gerd Antesz, a Spiegel Wissenschaft, vagyis a Tudomány című rovatában egy hosszú és nagyon alapos interjút adott arról, hogy mennyire nagyon hiányoznak az adatok. Hiszen nem tudjuk azt, hogy mennyi fertőzött van, mennyi immunizált, tehát olyan, aki már átesett a fertőzésen. Például az Oxfordi Egyetem közleményéből az derül ki, hogy már januárban az angolok 50%-a átesett a fertőzésen, és immunizálódott. Ezt egyáltalán nem tudjuk például Magyarországon. A véleményem szerint egy reprezentatív vizsgálatot kellene végezni inkább, részben a vírus fertőzésről, részben pedig az immunizáltságról. És mondjuk 1000 emberen, olyan kiválasztott 1000 emberen, akik reprezentálják az országot, vagy az ország egy részét, akkor lehetne látni, hogy mennyien estek át a fertőzésen, és mennyien betegek most éppen, vagy mennyien fertőzöttek éppen, és azoknál mennyire van tünet. Tehát akkor abból már lehetne valamilyen biztonságosabb adatot, és abból valamilyen biztonságosabb döntéseket hozni. Sajnos ez még egyenlőre nem történik Magyarországon. Továbbra is egyre többet tesztelünk, jelige hangzik el, és ahogy a cikkemben, amit megtalálnak a weboldalamon, leírtam, a több tesztelés az több beteget jelent, vagyis a több beteg akkor lesz, ha többet tesztelnek. Ugyanis ez a kettő áll egymással arányba, és egyikből sem tudjuk meg, hogy valójában a populációnak, a társadalomnak mekkora százaléka fertőzött. Szóval én továbbra is azt mondom, hogy a vírustól nem kell félni, amitől félni kell, az a saját életmódunk. Ha nem megfelelő az életmódunk, nem megfelelő az egészségi állapotunk, akkor fogékonyabbak leszünk a betegségre. Ez elsősorban idősebb embereknél lévő sokféle betegséget jelent, nem az időskort, hiszen nagyon sok időskorú minden probléma nélkül immunizálódik és átesik ezen a koronavírus fertőzésen. A fiatalabbakról aztán is beszéljünk. Akik még veszélyeztetettek, azok a dohányzók, és esetleg a túlsúlyosok, elhízottak, mert őnáluk még nem látszik az, hogy milyen fajta betegségek vannak, de már esetleg ott van a háttérben. Szóval ez a félelem, ami jelen van, ez mindenféle fura helyzeteket hoz létre ma Magyarországon. Például pácienseim, ismerőseim többen is beszámoltak arról, hogy súlyos szívritmuszavarral, emésztőrendszeri bajaikkal nem tudtak orvoshoz fordulni, mert sehol nem fogadják őket, csak a koronavírussal foglalkoznak. Tudom azt is, hogy szinte teljesen leállt a házi orvosi rendelés, ahol nem mennek ki, senkit nem engednek be. Ez ugye nagyon sok beteget súlyos helyzetbe sodorhat,
nem a koronavírus miatt, hanem az egyéb betegségeik miatt. És idős emberek, akik nem tudnak alkalmazkodni az új rendszabályokhoz, nem tudják követni a előírásokat. Például ma reggel a feleségem vásárolt az egyik közértben, és a nénit, aki 9 óra előtt néhány perccel próbált bevásárolni, rendkívül erőteljesen leteremtették, és kiabáltak vele, hogy azonnal rakja vissza a megvásárolt élelmiszereket, mert nem tudja, hogy mikor kell ide bejönni. A feleségem próbált neki segíteni, hogy bevásárol helyette, és majd odakint odaadja a pénzt, és ezt sem engedték, vele is kiabáltak. Tehát nagyszerű, hogy igazodunk az előírásokhoz, de az emberségnek is meg kell maradni. Ez a nénike sírt, nyilvánvalóan félt és rendkívül összeomlott ezektől az eljárásoktól, és ezek most mindennaposak ebben az életben. Tehát nem tudom, hogy mi segít többet. Az-e, ha minden áron megveszekedettem tartjuk magunkat az efféle percre pontos időkhöz, vagy pedig az, ha emberségesen járunk el az embertársainkkal. Én azt gondolom, hogy valóban a nagyon beteg idős emberekre vigyázni kell, de nem minden idős ember veszélyeztetett, és a fiatalabbak is veszélyeztetettek lehetnek, hogyha rendkívüli módon betegek. Tehát javaslom mindenkinek, hogy kövesse a receptúrát, amit ilyen kereséssel a weboldalamon meg lehet találni, hogy receptúra, és javaslom, hogy olvassa el a cikkemet, és próbáljon pozitívan gondolkodni ezekről a napokról, kövesse az előírásokat, nem tudunk más tenni, hiszen egy közösségben élünk, egy társadalomban, ahol vannak vezetők, és vannak akik bizonyos dolgokat a mindannyiunk jobb léte érdekében előírnak. Én meg vagyok róla győződve, hogy a politikusaink jól végzik a dolgokat. Szakmai viták hiányoznak, azok a szakmai viták, amelyek tisztázzák, hogy mit kell tenni helyesen a politikusoknak. De azt gondolom, hogy ezek is eljönnek, és egyre többet, napról napra egyre többet fogunk tudni erről a betegségről, és ki fog derülni az, hogy mi is volt az igazság valójában. Nagyon örülök a svéd mintának, mert a svédek azok egyáltalán nem zártak be iskolákat, és nem állítják le a gazdasági életet. Lesz végre egy európai példa is arra, hogy ez a dolog ez nem annyira veszélyes, mint ahogyan beállítjuk. Ja, és ugye sokan felvetik és kérdezik, hogy de akkor vajon miért halnak meg olyan sokan Olaszországban és Spanyolországban. Én kérem, hogy olvassák el a cikkemből azt a szakaszt, ami az olasz halálokra vonatkozik. Többféle dolog közrejátszik ott, de az biztos, hogy a statisztikákban ott sem lehet bízni. Nem tudni, hogy mit hova írnak és miért, és nem tudni, hogy a haláloknak valóban mekkora százaléka következik be a koronavírus miatt. Azt látjuk, hogy nagyon sok hiányosság van az olasz intenzív ellátásban, de azt is tudjuk, hogy az intenzív ellátás már elég későn próbálja megoldani a problémákat. Az intenzív ellátással igazából nem lehet megoldani ezt a járványt. Itt megelőzni lehet, a megelőzéshez erősíteni kell a szervezetet, akár néhány nap, egy hét alatt is a táplálkozással nagyon sokat lehet változtatni az egészségi állapotunkon. Ez a megelőzés az, ami segít, és ez az, ami reményt adhat mindenkinek, hogy egészségesen túlvészeli a járványt. Kívánok Önöknek jó egészséget és sikeres felkészülést, és bizakodjanak, véleményem szerint az ország nagy része már immunizálódott ez ellen a vírus ellen, és itt nagy járvány nem lesz. Ezt mutatják a számok is, semmilyen nagy robbanás nem látszik
koronavírusosoknak tulajdonított halálesetekben. Úgyhogy bizakodva és reményeltelien minden jót kívánok Önöknek.